A villaépület a Balaton partján helyezkedik el, közvetlen vízparttételek, egy utca fut hosszan végig. A megbízó azzal keresett meg minket, hogy erre szeretne egy családi nyaralóházat. Ez nem kis kihívás volt, mert amikor először megkeresett ugye a megbízó, akkor ő ezzel kezdte, hogy hát azt szeretné, hogy ilyen alakú a telke, de szeretné, hogyha a Balatonra nézne a nappali, az étkező, a konyha, a wellness, a szülői háló, szülői fürdő. Kicsit lehetetlennek tűnt elsőre ez a gondolat, de végül sikerült ezzel a U-alakú átriumos elrendezéssel létrehozni. Nem mindegy, hogy a Balatonnak az északi vagy a déli oldalán vagyunk, ugye? Az északi parton nagyon könnyű a helyzet, mert előttünk van a Balaton, és körbesüti a nap az épületet. A déli parton viszont, hogyha napfényes és világos épületeket is akarunk, és balatoni panorámát is, akkor nem állt egy kis ravasságot csempészni a tervezésbe, és ez az átrium, ami megoldotta ezt, hogy egy hosszú folyosót nem kellett építeni a házban, ez a tájolást is megoldotta. A ház koncepcionális kialakításánál nagyon fontos szempont volt a telepítés és tájoláson túl az anyaghasználat. Az ügyfelek felől elég pontos útmutatásokat kaptunk, ami szerencsésen néha találkozott az én ízlésemmel is. Az egyik ilyen fontosabb momentum ez az volt, hogy ők nagyon szeretik az időtálló anyagot, a kő használatát, és ez megjelenik nem csak az épületben, hanem az épületet körülvévő kerítésben, kapu beállóban, a kapuépítményben, tehát minden részében az épületben minőségi anyagokat tudtunk használni. Követ nagyon szeretem használni, egy ilyen világosabb kőt, ami egy kicsit úgy viselkedik, mint egy kagylónak a páncélja, és azon belül van egy puhább anyag, ami lehetőleg egy sötétebb anyag, vagy a fa, tehát hogy ez a puha és ez a kemény védő páncél, ennek a kettősége jelenik meg a legtöbb épületnél, amit tervezek. Belső építészeti koncepcióban pedig vízparti épületről lévén szó, a vitorlázással és a vízzel kapcsolatos gondolatoknak az absztrakciója jelenik meg. Úgy, mint mondjuk esetleg egy kőfalban egy ilyen egymásra rakódó különböző rétegek, hogy ilyen öregített fa megjelenik a kőbe ágyazva, vagy pedig akár egy csillagképet lehet föltalálni a padlóburkolatban, vagy pedig a szomszéd felé épített tornácos részen. Amire sokan nem biztos, hogy figyelnek manapság, de szerintem nagyon fontos, hogy amikor egynemű anyagot használunk, annak egyneműen kell viselkedni. Tehát amikor egy ilyen fehér vagy egy mészkő födém így perem megjelenik, és az utána lekanyarodik, függőlegesen visszakanyarodik, ezt a folding építészetet követi, akkor azokra figyelni kell, hogy az arányok, tehát hogyha ez A vastagságú, akkor ez is A vastagságú, és így tovább. A minimál designnak hívják sokan ezt a stílust, ami inkább egyfajta modern stílusban gyökerező kortárs stílus, ami szerintem az összes épületünkön, amit tervezünk, jellemző. Hát néha viccesen megjegyzem, hogy mindig ugyanazt a házat tervezem, csak egy picit máshogy. Ahhoz képest, hogy minimál az épület, próbáltunk egy kis pluszt belecsempészni, és egy-két finom húzással, egy kis hegyesszögű kialakítással sikerült megfűszerezni a dizájnt. Most ezzel lehet gondolkozni, hogy ez is a vitorlákhoz, háromszögekhez kapcsolódhat-e, az én fejemben igen. Gyerekkoromban körülbelül, nem is tudom, 10 éves koromtól 18 éves koromig egyébként hajókat terveztem, és egyébként gyakorlatilag sokszor úgy érzem most is, hogy nem házakat, hanem hajókat tervezek. Nyilván ez nincs így, de a kettő valahol lehet, hogy össze tud függni. Az én házaimnál általában együtt él a traverti, mészkő, mint ez a hideg páncél, és valamilyen terméskő, egy sötétebb palakő, egy faburkolat és az üveg, ezek a jellemzői az épületeimnek. Ami még szintén nagyon fontos momentum a tervezésnél, az a külső és a belső tereknek a határainak az összemosása, és a külső és a belső tereknek a határmesdjén, hogy mi történik. A legtöbb épületünk az nagy fedett és nem fedett teraszokkal operál. Egyfajta absztrakciója a tornácnak minden épület, amit tervezünk ma ezen a klímán, amit megélünk.
itt erre van szükség. Nagyon melegek tudnak lenni nyáron, télen viszont nagyon fontos, hogy be tudjon jutni a nap, akár csak 500 évvel ezelőtt. Gyakorlatilag ilyen szempontból ez a ház tényleg lenyomatta egy kicsit a legtöbb épületünknek, megjelennek benne az anyaghasználat és a térhasználat, téralakításnak is az alapvető elvei. Kevés ilyen épület sikerül, amiben maradéktalanul elégedett tud lenni az ember. Én is ez a fajta vagyok, aki sok házamat nem tudom megnézni, vagy mindig azt nézem, hogy ez a részlet nem sikerült, azt máshogy kellett volna. Itt az ilyen részletek száma az elenyésző.